Az újonc Szombathely elleni győzelmet követően két élcsapat ellen léptek pályára kisvárdai női kézilabdázók. A Ferencváros és a Siófok elleni meccseken érvényesült a papírforma, de Bakóboton tanítványai nem játszottak alárendelt szerepet. A következő fordulóban olyan mérkőzés következik, amelyen a Kisvárda az esélyes, de az újonc Szent Istvánesi ellen is meg kell harcolni a győzelmért. Nem becsülhetjük le az ellenfelünket, és nem csak a Szent István, hanem senkit. Tisztelnünk kell mindenkit, a lehető legjobban fölkészülünk, és azt gondolom, hogy 100%-os koncentrációval és odaadással kell pályára lépnünk. Meg nem fordulhat a fejünkben az, hogy ezt a mérkőzést mi már megnyertük, az lenne a legnagyobb hiba. Mindenképpen a pályán fog eldőlni, és a Szent István azért tud egy veszélyes csapat lenni, mert mivel azt gondolom, hogy minden mérkőzésen gyakorlatilag nyomás is nélkül léphetnek pályára. Viszont nekünk nem szabad, hogy megforduljon a fejünkbe, hogy esetleg kötelező a győzelem, illetve hogy muszáj nyernünk, felszabadultan és fegyelmezetten jól kell kézilabdáznunk. Bízom benne, hogy olyan sebességet és színvonalat tudunk mutatni, ami már egy előremutató jel. Dolgozunk, most talán egy picit holponton vagyunk, de a hétvégére kijövünk belőle, és mindent megteszünk a jó játékért. A Kisvárda Szent István ese mérkőzés szombaton 18 órakor kezdődik a Városi Sportcsarnokban, a Kölcsei Televízió nézői pedig vasárnap 20:30-tól láthatják a találkozót.